Ezt tudom hosszan, tudom röviden. Hogyha hosszan kellene, akkor arról beszélnék, hogy az elmúlt időszakban önkormányzat részéről elindított különböző programok, különböző gazdaságossági folyamatok, különböző átszervezések, észszerűséget és célszerűséget elirányzó különböző döntések tömegét fogadta el a képviselőtestület az elmúlt időszakban. Sok olyan kérdésben döntöttünk, ami azt gondolom, hogy fájdalmas volt, és markáns döntése volt a képviselőtestületnek. Itt az önkormányzati cégek, a hivatal, az intézményrendszereinknek a kérdéseit ölelték fel ezek a döntések, amelyek én azt gondolom, hogy az elkövetkezendő időszakban meg fogják hozni azokat az eredményeket, amelyek egy gazdaságosabb életvitelt visz az élet, vagy az önkormányzat és Kazincbarcika város működésébe, ami nyilvánvalóan annak a záloga, hogy a jövőre vonatkozó különböző fejlesztések, beruházásokhoz a megfelelő alapot tudjuk képezni, pontosan azért, amelyek rég várt fejlesztések és beruházások megvalósuljanak az elkövetkezendő években. Értékelné nekünk a mai testületi ülést? Sok markáns kérdéssel foglalkozott ma is képviselő testületünk, amelyek nyilvánvalóan azoknak a folyamatoknak az utolsó döntései, vagy köztes döntései, amelyek az előzőekben elhangzott különböző elindított folyamatokat zár le bizonyos szempontból. Cégösszevonásra vonatkozólag én azt gondolom, hogy a jövő év különböző díjainak a meghatározása adókérdésekben, amelyekben véleményt alkotott a képviselőtestület, és azt gondolom, hogy ami a legjobb, hogy ezekben a kérdésekben is látszódott már az, amely jellemezte az egész évet, hogy képviselőtestületi ülésen a markáns nagypolitikai szembenállás nem érződött annyira, mint amennyire hasonló típusú városokban ez gyakorlat, hanem sokkal inkább a városcentrikusság és a lokálpatriotizmus az, ami munkálkodott a képviselő hölgyekben, urakban, ami azt jelenti, hogy a döntések nagy részét úgy hozza a képviselőtestület, hogy majd egyhangú, vagy közel egyhangúak. Persze vannak kérdések, amelyekben nézeteltérések vannak, kórház kérdésétől kezdve sok minden más, de igazából a döntések nagy többsége az döntően és markánsan együttes képviselői állásfoglalások, amelyek azt irányozzák elő, hogy azok az elképzelések és azok az irányok, amelyeket egy évvel ezelőtt a képviselőtestület, a városvezetése kitűzött magának, az azt gondolom, hogy helyes irány, és ezt követni kívánja mindenki. Megosztaná velünk, hogy annak hogy fog eltelni a karácsony, új év? Ugyanúgy, mint minden kazincbarcikai lakosnak, vagy Borsod-Abaúj-Zemplén megyében lakónak, vagy egy magyar átlagpolgárnak, ahogy mint családfő, ugye, mint édesapa elmegyek jó magam is ugye karácsonyfát vásárolni, ugyanúgy a meghittsége annak az eseménynek, amikor a karácsonyfát a család felöltözteti, és természetesen az elkövetkezendő napok arról fognak szólni, hogy jó magam is a szeretteimet, családomat, rokonaimat, barátaimat keresem fel, vagy éppen keresnek fel ők, és pontosan azokról a dolgokról fogunk beszélni, ami egyébként én azt gondolom, hogy nagyon fontos, egymásról, és egy kicsit arról fog szólni, hogy most nem a munka, nem a nagy forgatak, hanem egy kicsit egymással foglalkozunk, ami azt gondolom, hogy ránk fér, és itt az év végén ezekben az ünnepekben mindenkinek azt kívánom, hogy ez szeretetben, boldogságban, egészségben teljen. Esetleg tervek a 2008-as évre várhatóak? 2008. év az önkormányzat számára fajsúlyos kérdéseket fogunk lezárni az év elején. Az a program, ami a racionalitást, az észszerű működtetést irányozta elő, én azt gondolom, hogy tavasszal záródik, és onnantól kezdve azok a fejlesztések, beruházások, amelyeknek az előkészítése az elmúlt időszakban zajlott, azoknak az eredményeit már láthatjuk majd. Gondolok itt arra, hogy az ipari park cím elnyerésével kapcsolatos pályázatainkat beadjuk. Én azt gondolom, hogy azoknak a cégeknek, vállalatoknak a felkeresése és Kazincbarcikára való csábítása, ami az elmúlt időszakot is jellemezte, az most már remélem révben ér, és ez is markánsan meg fog jelenni, és a maga természetessége, hogy az a sok-sok pályázat, amelyet beadott a város, én azt gondolom, hogy meg fogja hozni a gyümölcsét, és ez már fizikaisan, látványosan meg fog valósulni 2008 közepet dereka vége táján. Remélem minél hamarabb látják a kazincbarcikaiak majd.